Megkérem dr. Ciráné, dr. Kőházi Kristina igazgatóasszony, oszta meg velünk üdvözlőt. Kedves végzős diákok, kedves méltán büszke és meghatódó szülőtársaim, nagyszülők, keresztszülők, tisztelt tanártársaim, kedves vendégeim! Minden ünnephez tartoznak jelzők, hozzá kötődő fogalmak. A karácsonyhoz a meghittség, a ballagáshoz a búcsúzás, nemzeti ünnepekhez a méltóságteljesség, anyák napjához a hála. Számomra, édesanyaként, középiskolai tanárként és iskolavezetőként a szalagavatóhoz a szépség fogalma kötődik. Nincsen olyan év, hogy ne csodálkoznék rá a végzős évfolyamos fiatalokra, hogy cseplő, botló kisdiákokból milyen elképesztően gyönyörű hölgyekké és urakká alakultak át. Tisztelt maturanduszok! Könnyekig megható, hogy nem csupán a smink, a frizura, a ruha teszi, hogy kiragyogtok az emberek közül, hanem a belső sugárzás, ami a felnőtté válásotokból, a benneteket ünneplő közösség öröméből fakad. A középiskolai életszakasz 4-6 éve lenyűgöző. Itt történik a mindennapi csoda. A gyerekből felnőtt lesz. Igazi érlelő, nemesítő korszak ez. Érettségére való készülés, pályaválasztási döntés. A mai ünnepen, az avatás szertartásán, a régi hagyományainkhoz hülyen felfűzi nektek a Pézs Arany szalagot az osztályfőnökötök, ezzel jelképesen is maturandusszá, érettségi vizsgát venni készülővé váltok. A szalagavató egy olyan jelképes közös erőpróbája az osztályoknak, az évfolyamnak, tanároknak, amely bizonyítani hivatott, képesek vagyunk közösen valamit létrehozni, bemutatni, másoknak örömet szerezni. Kedves végzősök, a felfűző szalagot viseljétek büszkén és felelősségteljesen, hiszen alig 130 napotok van hátra az Aranyrefi Gimiben, ahol nevelni, oktatni, felkészíteni, szeretettel terelgetni próbáltunk benneteket. Tisztelt ünneplő gyülekezet! A keresztény hagyományban két ősi szimbólum, az útvesztő és a labirintus, mely sokban különbözik egymástól. Ha az 5. osztályban megismert görög regény és mondák Tézeuszi történetére gondolunk, eszünkbe jut a Minotauruszi útvesztőből Ariadné vonalával megmenekült ugyan a főhős, de rengeteg útelágazás, kiismerhetetlen ösvény, zsákutca, halálos veszély leselkedett rá. Ezzel szemben a labirintusba egy út vezet befelé, a középpont felé. Bár az ösvény kanyargós, többször elbizonytalanodunk, a középpontban a találkozás öröme vár ránk. Ti, kedves maturanduszok, mindannyian a felnőtté váláshoz vezető labirintus útjait járjátok, megküzdve korunk terhével, önmagunk, az egónk, a vágyaink, a félelmeink, a szorongásaink démonjaival. De amíg az útvesztő zárt, falakkal körülve, nyomasztó térélmény, addig a labirintus felfelé, a fény felé nyitott. És nem csak a középpontban találkozhatunk Istennel a gondviselővel, de utunkat figyelemmel kíséri, mellénk szegődik. A labirintusból ugyanaz az út vezet kifelé, de más eredményt jövünk ki, mint ahogyan bementünk. A találkozások megváltoztatnak, átformálnak. Az utitársak erősítenek, támaszt nyújtanak. Ha felidézitek a bölcsis gondozónénitek vigasztaló, ölbevevő alakját, az óvónéni gyönyörű énekhangját, az elsős tanítónéni soha el nem csüggedő játékosságát, vagy a középiskolai tanáraitok, osztályfőnökötök partnerként történő bánásmódját, rájöttök, hogy ők is erősíteni, megszilárdítani, támogatni hivatottak a labirintusban. A labirintust nem kell egyedül járnunk. Van, aki elkísér, aki segít, aki vezet, és van, aki beléd kapaszkodik, akit te vezetsz. Az ásokat 2 osztályfőnök is kísérte a 6 középiskolai év során. Van, aki 15 év ismerettség, barátság kötözte közületek az óvoda óta. Nem véletlenül váltatott egy rendkívül erős, tanárokat becserkésző, leleményes, jókedvű közösségét. Befogadó, nyitott csapat vagytok, akik képesek még Amerikát is meghódítani.
A labirintus első akadályát mind a 4 osztályban a járvány miatti online oktatás jelentette. Ennek végeztével a vések igazán aktív, sportos, utazós és kirándulós osztály lett a fáradhatatlan, kiváló szervező osztályfőnökkel. Veszprém, Bűvösvölgy, Zánka, Erdély, Felvidék, Tiszató, Debrecen úti célokkal. Az összetartozás, a jókedv görög istenekként, honfoglaló magyarokként is megmutatkozott. A rendkívül kötelességtudó, fegyelmezett célosztály tagjai a szigorúan, de kedvesen következetes osztályfőnökkel heti 6 matek vagy biológia órával keringőztek be a végzős létbe. Zánkai, gyumaendődi, szegedi élmények, vicces sportvideó készítés, távolba nézés, lábújbirkózás emlékek örökre megmaradt. A történelmet igen, de a kémiát kevésbé szerető E-osztály, vagy ahogyan pontosabb, a lányok és barna közössége bárhol járt a labirintusban, mindig mosolyogva, nevetgélve, cserpesen tette ezt a kiegyensúlyozott, innovatív osztályfőnök kutatásával. Segítőkészséggel, szeretettel fordultak egymás felé az éves bevállalós programokon is, mint a falmászás vagy a Petőfi vers videókészítés. Kedves szülők, akik a fogantatás pillanatától óvó-védő szeretettel veszik körbe, támogatják ezeket a fiatalokat, biztosan érzik, hogy itt a labirintus középpontjából kifelé haladva másfajta fordulókon készülődik, mint az eddigi intézmény utolsó években. A gyermekeikhez köthető illatok, színek és anyagok, párbeszédes formák sokban változnak. Magzatmázas újszülött, pihés bébi-buksi babaillatát felváltotta a tomkorparfüm vagy a szájszonylag ápenség illata. A plüssrugdalózót a textilbölcseti, a hófehér keresztelői ruhát a szaténtől keringő ruha, a macis mamuszka 47-es bőrcipő. Babakék és babarózsaszín szépséges emlékek, amelyek betöltik a szülői lelket. A menj aludni most meg a fogad, csak 2 mese lesz, most már tényleg alvás küzdősebb estéket, észrevételül felváltja a szakaszlezárás. Nem kellünk már taxinak, némaság övezi a tini hírfolyamot, Instán és TikTokon. Az elengedés, elszakadás nagyon nehéz, mégis felemelő érzése töltse be szíveiket a csodálatos, tehetséges gyermekeik láttán. Tisztelt végzős diákjaink! A labirintusból kifelé haladva a következő fél évben se tekintsétek versenytársnak az osztálytársak. Szálljatok időt a közösség ápolására, mert a középiskolai barátságok egy életre szólnak. Szálljatok időt a másikra, segítsétek egymást, hiszen ahogyan az idei igevers a rómabeliekhez írott levélből szól, mi erősek pedig tartozunk azzal, hogy az erőtlenek gyengeségeit hordozzuk, és nem magunk kedvére élünk. Mindegyikünk a fele barátja kedvét keresse, mégpedig annak javára és épülésére. Tisztelt ünneplő gyülekezet! A mai nap csillagjai ők 84-en. Most hagyjuk, hogy az öröm legyen csak velünk, hiszen az életünk egyik legszebb pillanata ez. Élvezzük ki és gyönyörködjünk gyermekeinkben, adjunk hálát értük Istennek. Áldás és végesség szálljon ránk. Köszönöm, hogy figyeltek.